Sziasztok! Rég volt videóm, úgyhogy arra gondoltam, hogy talán ideje lenne elkészíteni egy újabbat. Egy kényszerbeteg személlyel folytatott beszélgetésem ihlette ezt a videót, és hát a beszélgetéseim azok általában mindig olyanok, amelyekbe igyekszem, ahogy már megszokhattátok, minél több példát csempészni, és ezen beszélgetés során is egy ilyen példa jött elő, amelyet úgy gondoltam, hogy megosztok veletek. Ez a kényszerbeteg személy egy olyan problémával küzd, hogy retteg attól, hogy valami nem odaillőt, rossz, gonosz dolgot tesz az egyik családtagjával, miközben ő igazából mást csinál, de attól fél, hogy igazából nem azt csinálja, amit a valóságban tesz, hanem valami egészen más szörnyűséget. És nyilván ezt az egészet azt táplálja, hogy ő retteg attól, hogy valami gonosz dolgot cselekszik. És előjött az illető részéről a kérdés, amely oly sokszor előjön a kényszerbetegek esetén, hogy igazából kijelentés, hogy hát valami baj van a fejemmel, az agyammal valami nem jól működik, mert egyszerűen miért nem tudom én biztosra azt, hogy mi az, amit csinálok, vagy mi a valóság, miért nem tudom én ezt biztosra, miért kételkedek ennyire benne. És hát ugye ismerős, gondolom számotokra is, hogy mindenféle kényszerbetegség témában ott van ez, hogy például miért nem vagyok biztos benne, hogy valami elég tiszta már, vagy miért nem vagyok biztos abba, hogy valójában látok, vagy hallok-e valamit, akkor, hogyha a megőrüléstől való félelem az, ami nálam a domináns az OCD-m szempontjából, vagy miért nem vagyok biztos abba, hogy jól emlékszem-e arra, amire emlékszem a hamis memória OCD esetén, miért tűnik mindig a negatív fele úgy, hogy az a valóság, az az igaz. Miért van az, hogy ezt érezzük a valóságosnak, pont azt, amitől félünk. És hát nyilván ezen gondolkodtam, hogy mi lenne a legjobb példa elmagyarázni, hogy hogyan is működik, és miért is van ez, mivel hát nagyon sokan mondják, hogy hát igen, pont ezért működik rosszul az agyunk, pont ezért vagyunk kényszerbetegek, mert rosszul működik az agyunk, és hát akkor ezért jelzi a veszélyt. Igen ám, valóban van ilyen, ahogyan az elmúlt anyagokból, az elmúlt időszak anyagaiból, amelyeket közzétettem, kiderül, valóban például az ADHD esetén előfordul az, hogy ugye ott az agy másként működik, és valóban előfordul, hogy olyankor az agy jelez bizonyos veszélyt, neki nem tetsző dolgot, amelyből aztán stimulációt nyerhet azáltal, hogy elkezd valamit tenni, hogy azt, ami neki nem tetszik, azt helyrehozza, és gyakran ez kényszer cselekvéseket jelent, és kényszeres viselkedést idéz elő. De erről, hogyha bővebben szeretnétek olvasni, akkor a www.ocdsarok.com oldalán megtehetitek. Most viszont térjünk vissza, és akkor lássuk, hogy miért is van az, hogy mindig a legnagyobb félelmünket érezzük teljesen valóságosnak. És tényleg nagyon sokat gondolkoztam, hogy mi lenne a legjobb példa, de aztán egy nagyon egyszerű példával álltam elő, amire a hölgy is azt mondta, hogy igen, így már teljesen érthető. Képzeljük el, hogy nagyon félünk a kutyáktól. Mindegy, hogy mi okból kifolyólag, lehet azért, mert gyerekkorunkban megtámadott és megharapott egy kutya, ilyen az én esetemben is előfordult, vagy lehet, hogy a hírekben láttunk valamit, hogy valakit széttépett egy kutya, mindegy, de tegyük fel, hogy rettegünk a kutyáktól, és mi fog történni akkor, amikor az úton sétálva szembe jön velünk egy kóbor kutya, vagy lehet nyakörv is van rajta, de elszaladt otthonról, és szembe jön velünk. Hogyan fogjuk, hogyan fogja az agyunk megközelíteni a kutyát? Semlegesként? Meg akarjuk simogatni? Nem. Az agyunk mindig potenciálisan veszélyes
kutyaként fogja megközelíteni az adott kutyát. Miért? Mert mi félünk tőle. Az agyunk felfogja az üzenetet, amelyet mi közvetítünk felé, és ebből kifolyólag azt veszi, hogy hát rendben, akkor, hogyha valamitől félünk, akkor így fogjuk megközelíteni. És ugye, elnézést, egy kicsit vannak jegyzeteim, és közben oda-oda pillantok, nem szeretnék sokat vágni, úgyhogy nem kell tökéletesnek lennie a videónak. Ugyanez ugye előfordul akkor is, hogyha mondjuk valaki attól fél, hogy leesik például, egy egyszerű példa, ami természetes, hogy ettől félünk. Mi fog történni? Ha magasan vagyunk, akkor folyamatosan arra fog figyelni az agyunk, hogy elég stabil-e az, amin állunk, vagy hogyha egy valamilyen kisebb hídon megyünk át, akkor az elég stabil-e. Hogyha irracionális mértékben megnövekszik ez a félelmünk, hogy valahonnan le tudunk esni, akkor még a Lánchídon sétálva is elfoghat minket a rettegés, mert hát láttuk a híradóban mondjuk, hogy összedőlt egy hatalmas híd, és egyszerűen, ha valamitől félünk, akkor az agyunk nem tehet mást, mint potenciálisan veszélyesnek címkézni mindent, ami az adott dologgal kapcsolatos. Ugyanez történik ugye a bemocskolódástól való félelem esetén, aki tisztasági kényszerrel küzd. Ott is gyakran nem érti az illető maga sem, de a szerettei sem, hogy mégis hogy lehet úgy összerakni annyi butaságot, hogy innen oda megy át a mocsok, és akkor így kerül oda, és akkor úgy viszik át ide meg oda, és akkor ezért így meg úgy kell letakarítani. És hát ennek is az oka, hogy ha félek attól, hogy bemocskolódok, hogy valami nem lesz tiszta, akkor az agyam mindent így fog megközelíteni, hogy miként mocskolódhatok én be, vagy miként mocskolódhat ez vagy az a dolog be, miként lehet ez már mocskos, miért lehet ez már mocskos, miért közelít így meg, ahogy már mondtam, azért, mert így minden esély megvan rá, tehát így tudjuk a legbiztonságosabb környezetet létrehozni, amely kikerüli a félelmünket, ha mindentől félünk, ami abba a kategóriába esik. Itt tennék egy kis kitérőt, és egy másik példát is adnék, ami a jegyzetelés során itt előkerült, ami kicsit eltér, úgyhogy egy kis zárójel. Aki mágikus OCD-vel küzd és mágikus cselekvéseket végez, akár fizikailag tárgyakat helyez ide-oda, vagy villanyt kapcsolgat, azért, hogy egy szerette halálát, vagy valamilyen nagy problémát, veszélyt elkerüljön, vagy akár fejben végez kompulziókat. Az is ugye miért végzi ezeket? Azért, mert így szeretne egy bizonyos dologban, egy nem irányítható, nem kontrollálható dologban kontrollt megszerezni. És erre is kitaláltam egy példát. Ugye képzeljük el, hogy gond van a lakásban az árammal, és hát meg kell szerelni. Azonban félünk attól, hogy mi van, hogyha meg fog rázni. És ennek érdekében ugye létrehoztak egy biztosíték táblát, azt hiszem így hívják, ahol oda tudunk menni, és meg tudjuk ragadni a kontrollt ebbe a helyzetbe, hogy az áram ne rázzon meg, le tudjuk kapcsolni az áramot. Na most az élet különböző helyzeteiben, amelyekben nincs kontrollunk, és ezt nem akarjuk elfogadni, tehát a vágyott valóságunk, amelyben ezeket mi irányítjuk, hogy ezek a dolgok nem léteznek, vagy irányíthatóak, ellenkezik az élet realitásával és valóságával, ott a kényszerbetegek félelmére reagálva, egy általuk támasztott kívánságra, keresletre, az agy létrehoz egy kínálatot, és megszületik ez a biztosíték tábla, ezek által a kényszercselekvések, mágikus rituálék által, amelyeket az illető ugye fizikailag vagy fejben végzi, ezek által le tudja kapcsolni az áramot, vagyis azt, amitől fél. És itt is megosztanék egy történetet egy másik kényszerbeteg személlyel, akivel beszélgettem, aki attól fél, hogy elveszíti a kutyáját, és mert nagyon szoros kapcsolat fűzi hozzá,
és a fejében ezzel kapcsolatban megjelennek képek, illetve a szürke szín, egy zsák. Miért jelennek meg ezek az ő esetében? Mivel az előző kutya az életében az egy betegség következtében pusztult el, és ezek a tárgyak a kutya eltemetése során felmerültek, tehát ezek lettek számára a halálhoz kapcsolódó szubjektív szimbólumai. Ezeket is érdemes kiemelni, ugyanis a kényszerbetegséggel kapcsolatosan gyakran megjelennek ilyen személyes szimbólumok. Ugye vannak az univerzális szimbólumok, a halállal, a szerelemmel kapcsolatban, hogy nagyon két ellentmondásos dolgot említsek, és ugyanígy megvannak bármilyen ilyen dologgal kapcsolatban a személyes, szubjektív módon kialakított szimbólumaink, amelyek szimbólumokká váltak azáltal, ahogyan mi megéltük először mondjuk azt az érzést, vagy azt az élményt, a gyászt, vagy éppen a szerelem érzését. És akkor, amikor ezek a képek bejönnek az ő fejébe, akkor mindig igyekszik egy piros X-et tenni ezekre a képekre, így ragadva meg az irányítást, és ugye kontrollálva azt, hogy ne legyen az ő kutyájával semmi probléma, ne pusztuljon el. És ugye ez az a bizonyos biztosíték tábla, amelyet az illető létrehozott magának azért, hogy a félelmét, az áramot, ami ebben az esetben ugye a szeretett állat elvesztése, ezt irányítani tudja, és le tudja kapcsolni azok által, az X-ek által. Ugye láthatjuk, és most visszatérek az előző példára, hogy láthatjuk, hogy hogyha félünk, akkor lényegében az agyunknak nincsen más választása, mint mindent, ami a félelmünkkel kapcsolatos, potenciálisan valóságos veszélyként értelmezni, hiszen így van a legnagyobb esélyünk arra, hogy elhárítsuk a veszélyt. Ha elutazunk egy egzotikus országba, és ott olvastunk róla, hogy vannak veszélyes pókok, és irtózunk alapból a pókoktól, akkor egy asztalhoz leülve, mondjuk a szabadba, az első dolog, ami megjelenik a fejünkbe, az vajon az, hogy vajon nincs-e az asztalnak az alsó részén, a lapjának az alsó részén egy pók nem mászik, és akkor benézünk. Miért? Mert ez az alapfélelem munkálkodik az agyunkba, és minden tárgyat, mindent, ami minket körülvesz, egy ilyen potenciális lehetőségként szemlél az agyunk, amely talán valóságos is lehet. Ugye neki muszáj ezt valóságos veszélyként értelmezni, mivel mi félünk, rettegünk ettől, ezáltal, ha mindent így közelít meg, akkor így van a legnagyobb esélye rá, így végzi a munkáját a legnagyobb hatékonysággal az agyunk, azt a munkát, amelyet mi bíztunk rá, hogy végezzen a félelmünk, a helyzet megközelítése által. De ez ugyanez nem csak az OCD esetén, ez minden félelem esetén így történik. Például, hogyha attól félünk, hogy az emberek megítélnek minket, vagy talán nem szeretnek eléggé, akkor ha mondjuk társaságba megyünk, akkor ugyanígy ettől a félelemtől vezérelve fogunk működni, és ugyanígy fog az agyunk megközelíteni mindent potenciálisan egy olyan, minden ember egy potenciális személy lesz, aki megítélhet minket, és minden egyes embernek a cselekvését, beszédét, hanglejtését így fogjuk értelmezni, és így fog átmenni az agyunk, ahogyan az ő beszédét, reakcióit dekódolja, az így fog történni ettől a félelemtől vezérelve. Ezért is szoktam javasolni azt, hogy ne az OCD-t és annak a nyúlványait, vagy a cselekvéseit vizsgálgassuk és elemezgessük, hanem az OCD gyökerénél, a kényszerbetegség gyökerénél levő félelmet vizsgáljuk meg. Mikor alakult ki? Miért alakult ki? Lehet egy trauma hatására, de az is lehet, hogy láttunk a híradóban valamit, amely ráébresztett arra minket, hogy nem vagyunk a teljes mértékben a cselekedeteinknek az ura.
például láttuk, hogy valaki a önmaga vagy a szerettei ellen fordult minden előjel nélkül, és akkor ez már is, ez már is egy olyan félelemhez vezet bennünk, amelyben elkezdünk mi is attól rettegni, hogy megőrülünk, vagy elveszítjük a kontrollt. Nagyon sok esetben a kényszerbetegek kialakítanak egy ilyen félelmet az alapfélelmük mellé, ami lehet például bármi, lehet tisztasági kényszer, lehetnek kis mágikus cselekvések, és amikor az illető pszichológushoz megy, akkor még az egészet így ezt tetézi, megint a helyzet szubjektív értelmezése lesz az, ami még hozzáadódik ezekhez. Ilyennel is találkoztam már, amikor valaki azt mesélte, hogy azért kezdett el félni, vagy az még úgy rátett a félelmére, attól, hogy megőrül, mert alapból volt az OCD-je, és akkor elment nyilván pszichológushoz, és akkor az egészet ugye, hogy összerakta, hogy én most nem tudom irányítani a cselekedeteimet, nem tudok ellenállni a késztetéseknek, pszichológushoz járok, gyógyszert szedek, tehát innen már csak egy lépés vezet el oda, hogy megőrüljek. És nyilván ez nem egy valós dolog, azonban látható, ahogyan már megtanultuk ugye a klasszikus citromos példánál, ahol ha elképzeljük, hogy egy citromot eszünk, összefut a nyál a szánkba. Pont így, hogyha mi hozunk egy téves következtetést, amelyben viszont mi hiszünk valamilyen okból kifolyólag, hogy innen már csak egy lépés a megőrülés, az agyunk ezt ugyanígy, mint a citrom esetén realitásként, valóságként fogja fel, és azt mondja, hogy oké, akkor nekünk most ugyanúgy, ahogy a kutya, vagy a pók esetében, úgy a megőrülés kérdésében is kétkedve kell mindent szemlélni, és ha hallok valamit, ha látok valamit, akkor azt érdemes megkérdőjelezni, hogy vajon valóság-e, tényleg mondta-e az illető, tényleg elment-e kint egy kocsi, vagy csak én képzeltem be, mivel, ahogy mondtam, a kutya és a pók esetében ugyanúgy itt is, ez vezet a legnagyobb hatékonysághoz az agyunk számára a munkája végzésében, amellyel mi bíztuk meg, hogy minket megóvjon, mert rettegünk attól, hogy megőrülünk. Ezért is nem tudnak a kényszerbetegek határozottak lenni a félelemmel szemben, mert hát hogyan is lehetnénk, gondoljunk csak bele, hogy félünk az példában említett kutyától, és jön velünk szembe, és akkor legyünk határozottak, viszont szolgáljuk is ki a félelmünket, amely megóv minket azáltal, hogy potenciálisan veszélyesként látja és szemléli azt a kutyát. Most akkor hogy lehet mind a kettőt? És itt fontos ugye megemlíteni azt a híres mondást, hogy mit is jelent bátornak lenni. Bátornak lenni nem azt jelenti, hogy hiányzik belőlünk a félelem, hanem hogy cselekszünk a félelem ellenére is. És érdemes ezt úgy megközelíteni, vagy úgy látni, hogy minden egyes alkalommal, amikor félünk valamitől, és egy olyan élethelyzet merül fel, ahol megjelenik a félelmünk, akkor olyan, mintha leülnénk a tárgyalóasztalhoz meghozni a döntést, hogy akkor most hogyan tovább. Félünk attól, hogy most valami mocskos lett, vagy félünk attól, hogy most önmagunkat vagy másokat bánthatunk, vagy bármilyen félelmünk legyen, és akkor most hogyan tovább. És olyan, mintha leülnénk mindig egy tárgyalóasztalhoz, ahol viszont mi nem jutunk szóhoz, mert mindig a félelmünk hozza meg a döntést. És talán a legjobb példa erre, hogyha arra gondolunk, hogy már felnőttünk, elértük a nagykorúságot, és bármi, amiben bele akarunk fogni, jönnek a szüleink, és mivel nagyon féltenek minket, hogy rossz döntéseket hozunk, emiatt elkezdik mondani nekünk, hogy az, amiben bele akarunk fogni, az miként lehet rossz döntés, és milyen rossz következményei lehetnek. És minket is eltölt a félelem, amely bennük van, ránk is átterjed ez a félelem, és végül mindenbe az ő szavuk lesz a döntő, mert mi is engedünk a félelemnek. És meddig tesszük ezt? Hát nyilván addig, ameddig egy adott pillanatban
egy újabb lehetőség adódik, ők ismét elmondják, hogy mi hogyan alakulhat rosszul, vagy már mi magunk átvéve ugye ezek a sémák, a sématerápiát, aki olvasgatja a Vágyi Petra könyvét, akkor ő tudja például, hogy ilyenek a sémáink, hogy amiket a szüleinktől hallottuk, azokat már a saját fejünkben is már nem kell a szüleink mondják, hanem már mi magunk leszünk, akik ezekkel a kételyekkel magunkba megszületnek már ezek a kételyek, és mi magunk állunk elő ezekkel. És mi fog történni? Hát vagy így éljük le az életünket, vagy a kételyek és a félelmek ellenére azt mondjuk egy adott ponton, hogy nem baj, én azért ezt megpróbálom, és akkor is így fogom csinálni. És nagyon fontos ugyanezt megtenni a kényszer cselekvések esetében, és a kényszeres témák esetében is, ugyanis ott is ugyanezt történik, és szoktam javasolni, hogy vegyük ki a kényszer betegség, úgymond a félelmek kezéből a táblát, a stop táblát, amelyek mindig tovább és tovább mennek, és még mindig nem akarják kirakni, és még mindig többet követelnek tőlünk, hogy többet tegyünk a kielégítésükre. Vegyük ki a kezükből a táblát, ugyanúgy, ahogy a szüleink kezéből kivesszük az irányítást, amikor nagykorúak leszünk, és a mi életünket akarjuk élni, és mi magunk legyünk azok, akik kitesszük a stop táblát minél hamarabb, és vállaljuk a következményeket. Pont úgy, ahogy a szüleinktől átvett irányítás esetében is döntünk, bennünk is ott a kételj, bennünk is ott munkálkodnak a félelmek, de fontos, hogy utána is, miután döntöttünk, pont úgy, ahogy a kényszerbetegség esetében is visszakúszik a félelem, hogy hoppá, most úgy döntöttem, hogy ezt nem fogom letisztítani, most úgy döntöttem, hogy nem fogom elvégezni azt a kényszercselekvést. Ott lesz a félelem nyilván, mivel ijesztgettük már a bennünk élő gyereket hosszú hónapokon, éveken keresztül, de megnézzük, hogy mi lesz. Most megnézzük, hogy mi lesz, és most határozottan úgy gondoljuk, hogy márpedig ez valószínűleg ez lesz a jobb döntés. Nem lesz könnyű, de így tudjuk átvenni az irányítást a szüleinktől a mi kezünkbe, a kényszerbetegségtől, a félelmektől a mi kezünkbe szintén, és határozottan dönteni, és ez lesz az egyetlen járható út a kényszerek leküzdésére. Remélem, hogy hasznosnak találtátok ezt a videót, remélem jobban megértettétek ezáltal, hogy miért is érzitek azt, hogy a félelmeitek mindig valósak, egyszerűen azért, még egyszer hangsúlyozom, mivel ha valamitől félünk, akkor az agyunk megkapja az üzenetet, a mi kérésünket, hogy ettől már pedig mi rettegünk és védjen meg, és csak úgy tud megvédeni, ha valóságosnak és valóságosként kezel minden helyzetet, amely a félelmünkkel kapcsolatos, vagy lehet kapcsolatos. És akkor remélem, hogy így már érthető ez az egész. Jelentkezem majd videóval körülbelül, hát remélem a következő egy hónapban azért lesz újabb videó. Regisztráljatok a www.ocdsarok.com oldalára, és olvasgassatok ott is. Sziasztok!